Itt vagyunk írva a Pedokban, Magyar Péterrel, Magyarország miniszterelnökével. Jó napot kívánok, köszönöm. Kívánok. Köszönöm. Ebben a minőségben először itt a Hungaroringen. Nem tudom, hogy így, hogy belelát már, mint miniszterelnök. Mi a véleménye, hogy érzi, mi a magyarországi Forma 1 jelentősége? Hát tekintve, hogy 1986 óta folyamatosan van Hungaroring és Forma 1 itt Magyarországon, és Monza mellett talán ez az egyetlen olyan pálya, ami azóta folyamatosan működik, és minden évben megrendezik ezt a versenyt. Szerintem mindenki megelégedésére világszerte, még akkor is, amikor ment a felújítási munka. Éppen most volt szerencsém Stefano Domenicalivel beszélni, a Forma 1 elnök vezérigazgatójával, és meséltem neki a gyerekkori élményeimet, akkor még Nigel Mansellnek szurkoltam meg, amikor még más volt. De azt gondolom, hogy óriási jelentőség és lehetőség is Magyarország számára ez a verseny. Most is rekord számú néző lesz, több mint 300 000 néző a hétvége alatt, majdnem 80% az ide érkező nézőknek külföldről érkezik. Készen vannak a felújítási munkálatok, ugye még 32-ig van egy élő szerződése Magyarországnak, a Forma 1-nek, a Hungaroringnak a Forma 1-jel, és abban van egy 5 éves hosszabbítási lehetőség is, erről is beszéltem, de tulajdonképpen meghallgattam itt a Forma 1 vezetőit és a Liberty vezetőit, hogy mennyire elégedettek a Hungaroring rendezésével, az elvégzett munkákkal. Úgyhogy szerintem nagy lehetőség van arra, hogy amiben még van, biztosan, hogy kiterjesszük ezt a 4 napos versenyt, akár egy egyhetes programmá is. Efelé szeretnének most elmenni, még több turistát idehívni, bevonva az autógyárakat, ugye arról is beszéltünk, volt szerencsém Toto Wolffal is találkozni, a Mercedes csapat főnökével, aki egy legenda, megnézni Niki Lauda sapkáját is, és az a szerencsés helyzet van, hogy Magyarországon itt vannak a legnagyobb autógyárak, európai autógyárak, úgyhogy a tudás és sok minden együtt áll ahhoz, hogy egy sikeres Hungaroring legyen a következő években is. Ezek nagyon biztató szavak. Ugye most egyelőre 32-ig vagyunk rendben, akkor ezek szerint azért konkrétan már megfogalmazódott a 37-ig való hosszabbítás is? Én azt gondolom, hogy mindenképpen szükséges, nem csak a mögöttünk álló 40 év miatt, hanem az ország számára várható lehetőségek miatt. Ez nem csak egy sportesemény, ezt szerintem mindenki tudja, ilyenkor a legnagyobb cégeknek a vezetői jönnek ide, tárgyalnak egymással ezekbe a gyönyörű épületekbe, vagy éppen a most átadásra kerülő új épületekben. Ez szerintem egy óriási lehetőség Magyarország számára. Nyilván óriási verseny folyik ezekért a versenyekért, most bejelentették újra, ha jól hallottam, Malajziát, de tudjuk, hogy most már van osztrák nagydíj, és ugye jó pár évig nem volt. Én azt gondolom, hogy nekünk ez egy óriási lehetőség. Persze úgy kell tárgyalni, hogy az ország, Magyarország turizmusa és a gazdasága a lehető legtöbbet érezze ebből. Jó lenne, ha még több magyar nézője lehetne ennek a versenynek, de azt gondolom, hogy mindenki készen áll a tárgyalásokra, abban maradtunk, hogy folytatjuk. Nyilván nem ebben a fél órában tudjuk megbeszélni a részleteket. Nekünk is, a kormánynak is, Posvai miniszter úrnak is át kell néznie a Hungaroringgal kapcsolatos számokat, mi mennyibe került, mennyi pénz megy ki. De azt gondolom, hogy ma inkább beszéljünk arról, hogy egy fantasztikus versenyt és egy nagyon izgalmas versenyt már vár mindenki. Abban a szerencsés helyzetben is vagyunk, hogy most ez egy izgalmas, mert nem minden évben volt ez így. Nyilván azért is van rekordszámú néző, nagyon sok olasz, holland, etc. Nigel Mansell említette. Azt is lehet azért önről tudni, hogy ha kell valakinek drukkolni a Forma 1-ben, akkor az Max Verstappen. Most hogy áll ehhez? Pont próbáltam ezt elkerülni, mert valóban régen említettem ezt, de talán a jelen helyzetben nem lenne érdemes azt mondani. Voltam a Mercedes garázsában, elképesztő élmény volt egyébként, és azért azt látni, hogy van egy 18 vagy már 19 éves fiatalember, aki jelenleg vezeti a versenyt, és hogy micsoda koncentráció, mennyi mindennek kell együtt állni. Toto Wolff is beszélt erről, hogy azért nem nagyon ritka, hogy egy ilyen tehetséget találnak, és szerencséjükre 11 éves korában a Ferrari nem akarta leigazolni, és így ők el tudták vinni. Én ma ilyen semleges nézőként jöttem ide, és annak drukkolok, mint szerintem nagyon sokan, hogy egy nagyon izgalmas verseny legyen. Ugye ez egy nagyon technikás pálya, nagyon nehéz előzni, szokták mondani, hogy Monaco tulajdonképpen falak nélkül. Nagyon sok múlik a rajton, és hát voltak itt fennforgások tegnap az időmérő edzésen, úgyhogy nagyon szereltek a Mercedesnél, és próbálták kijavítani a tegnapi hibákat. Én egy izgalmas versenyt várok, és mindenkinek jó szórakozást kívánok. Viszont kívánjuk, és köszönöm szépen. Köszönöm a lehetőséget.